Sziasztok! Üdvözöllek titeket a csatornámon. Eljött a második hónap, hogy megnézzük, hogy állunk. Itt a világban most a Trumpnak köszönhetően, hogy a vámpolitikája, vámháború úgymond most, hogy elkezdte, így hatalmas esések voltak a piacon, és ezért még minden hónapban 100 000-re szoktam befektetni, vagy most ez a stratégia. De még nem volt meg a megfelelő összeg, de viszont elég sokat esett a piac, és úgy gondoltam, hogy az ha az alja, és hogy nem maradjunk ki belőle, úgyhogy vásároljunk bele egy kicsit. És ezért én beutaltam 50 000 forintot, és vettem belőle részvényt, de ezt nem tudtam felvenni sajnos a videóra, mert egy kicsit meg voltam fázva, még most is egy kicsit a hangom rossz, de most már megpróbálom azért megcsinálni ezt a videót. Ugyebár a legutolsó videóban ott hagytuk abba, hogy 200 000 forintunk volt. Itt látható, kifotóztam, hogy itt a március 4-i állásban 185.916 forint, és a dolláros részvény 3,2% mínuszban van. Én erre beutaltam 1000 forintot. Itt ezt általában megnéztem dollárba is. 186. És ha beutaltam az 50 000 forintot, akkor így 235 000 forint van a számlán. És akkor ebből vásároltam egy darab részvényt. És akkor most menjünk át az alkalmazásra, és akkor megnézzük, hogy most hogy áll jelenleg. Akkor láthattuk az előző képen, hogy 236 000 forint volt, és jelenleg 235-ből 221 van bent. És összességében ugyebár eddig 250 000 forintot tettünk be, és akkor így 28 000 forint mínuszba vagyunk. 221 000-en vagyunk most. 221 000-en vagyunk, és látszik, hogy a mai nap is sokat esett. Akkor nézzük meg. Hát azért láthatjuk, hogy a múlt hónaphoz képest is csúnyák volt. Mínusz az eurós, mínusz 10%-ot esett. A dolláros meg mínusz 5,78, úgyhogy az jó megérzés volt, hogy a dollárosba vagyunk, mert ez dupláját, hát durván dupláját a mínusz. De akkor nézzük is meg, hogy azért miket produkáltunk itt. Mint mondtam nektek, hogy vettem egyet, hogy nem maradjunk ki belőle. A darabok. Egy hetet nézzünk. Hónapos. Itt vásároltunk bele. Ez március 4. $109,42. Hát most már ahhoz képest is buktunk sajnos. Megnézzük a árfolyamot, hogy 3%-os mínuszba lejjebb mentünk. Hát azt hittem, hogy ez így jó lesz, de utólag azért láthatunk, hogy ez volt a 3 beszállási pontunk. Itt vettük az elsőt, akkor itt volt a második, harmadik, és ez pedig a negyedik. Látható, hogy megyünk lejjebb. De nem baj, én úgy vagyok vele, hogy akciós a részvény, azt előbb-utóbb szerintem úgyis feljebb fog menni. És az éven ez lett 5,45-öt esett. De most már még az elsőhöz képest is sokkal lejjebb vagyunk. De én nem baj, ezért kezdtem ezt a videósorozatot. Éppen ezért, hogy ezt meglássuk, hogy ez valójában hogy működik. Nem az, hogy mindenki csak felpakol, ez a plusz 30%, azt a nagy mínuszokat nem mutatják. Hát ez kell, és itt van, hogy 109-ért vettük, és akkor 4 darab van belőle. Akkor visszamegyünk, nézzük a dollárost is mit művel az éven. Hát itt mínusz 11% az éves. Hát itt nagyon sokat leesett, itt belevettünk, itt ez volt a kezdet, ez mínusz 11. De ahhoz képest meg mínusz 10. De elmúlt egy hétben, ugye ez a hónap, most mutat adatot, mínusz 13%, mínusz 6.
-2. És ebből egy darabunk van. Na, visszamegyünk. Itt láthatjuk, hogy $421 és $26 van. 5,78. És a legújabb ár most 106,9. És ugyebár most én a dollárokat is átváltottam itt a szépbe, vagy ami megmaradt, és $70, de közben az a baj, hogy azzal se jártam jól, mert nagyon sokat esett a dollár árfolyama is. De elmúlt egy hónap, hát mondjuk nézzük így az évet. Ugyebár én januárban kezdtem a befektetést, január 13 vagy valahogy így vettünk, 13, láthatjátok, hogy 401 forint volt egy dollár. Legutóbb, amikor vettük, akkor 3,92, 3,98-on is volt, amikor igen, úgy volt, hogy 401-en kezdtük, de a következő pakot 3,92-n vettük, és legutóbb március 4, 3,82. De ahhoz képest már megint leesett 3,66, úgyhogy most ez nagy akció, úgy nézzük, mert a forint is erősödött, és így a pénzünkért több dollárt kapunk, és az árfolyam is lejjebb ment, úgyhogy végül is én ezt úgy szoktam nézni, hogy akció van. Most már zárva van a piac, de holnapi nap még bízunk benne, hogy még megy egy picit lejjebb, és akkor bele fogunk vásárolni. Mert jó lenne, mert most 106, 106,9, még ha beteszünk még 50 000 forintot, és ha mondjuk középárfolyamon átvegy, mondjuk most ez 3,66, számoljuk mondjuk 3,68-al, akkor 135,5 dollár, akkor lesz 135, meg hozzáadjuk a 70-et, ez 205, mondjuk 206 dollár, és mondjuk 106,09. Hát akkor meg egy picit esne, akkor még majdnem tudnánk kettőt venni belőle. Igen, csak ha itt nem váltottuk volna át, mert 380 is átváltottuk, akkor még itt jobban jártunk volna. Most sokan megijednek, hogy jaj, mekkora mínuszban vagyunk, de hát ilyen ez a tőzsde, hogy nem csak mindig pluszba vagyunk, hanem mínuszba is, és akkor ez a jó szerintem, aki ezt megmutatja. Mert itt azért van akkor a mínusz, mert hogy itt az első befektetéshez képest nem mindegy, hogy 400 forint volt egy dollár, most meg 360. Azért magában az árfolyam is sokat rontott rajta. De nézzük a 2024-esét. 128 000 volt a legutolsó videóban, és ezen is most 121 000 van. Úgyhogy mindenből erősen megyünk lefele. Itt is ugyebár a két kis részvényünk az megvan. Csak ugyebár a iShare technológiai itt egy csúnya 12%-ot sikerült az elmúlt egy hónapban. Láthatjuk, hogy itt vettük, és ez egy szép kis zakó. De hát úgy vagyunk vele, hogy majd feljebb megy. Mert ugyebár ez már TBS-en ez ennyi van, ebben nem tudunk bele nyúlni. Ebben már csak kereskedni tudunk, nem tudunk befizetni. Mert akkor ide fogunk betenni 50-et. Mai nap az árban van a piac. Majd holnap be fogom utalni az 50 000-et. És akkor megvesszük a részvényt. És akkor meglátjuk, hogy a továbbiakban milyen siker lesz, de azért bízunk benne, hogy nem baj, hogy menjen lefele, vásárolgassunk, és utána szépen menjen felfele. Akkor holnap hozzáteszem a folytatást. Eljött a másnap, akkor most beutáljuk az összeget, és akkor megvesszük belőle a részvényt. Nézzünk rá, hogy ma hogy produkált. 0,01. Hát akkor tegnaphoz képest stagnált. Úgyhogy most nyitva van a piac. Akkor beutalunk. És 2,21. A 70 dollárunk. Na, akkor 221 000 van rajta. Rápótoljuk az 50 000-et. És ugye bár minden hónapban 100 000-et teszünk be. Úgyhogy most 300-nak kéne majd
és annyit raktunk be. Meg is érkezett. Akkor ráfrissítünk egyet. Ja, magától rá is frissített. Na, most 271 000. Igen. Van rajta. Hát igen, ez a 28.795, ami a mínusz. És akkor vásároljunk továbbra is a dollárosból. Megnézzük. Dollárban 107,2. Akkor megnézzük. Csak egyet fog engedélyezni. Igen. Elmük előnézeti vásárlás. $143,027. Igen. Egy darabot veszünk. És meg is van. Megvette. Akkor nézzük. Visszamegyünk. És akkor 271-215. És akkor maradt 10-11 000 forint készpénzben. És akkor láthatjuk, hogy már 5 darab részvény van, és 111,1. Tehát az átlagvételár. És így 4,68 a mínusz százalékban. Mennyit sikerült megvenni? 106,22. Látszik 106,22. De mindjárt visszabeváltjuk a dollárt. Hogy megnézzük, mennyink van. Ez a megtakarítás. Amerikai dollár. Itt $70 van benne. Na. Belemegyünk. És akkor a forintot átváltjuk dollárra. Hát nem fog már annyit esni. Ez 32. Erősítsük. És akkor megnézzük most így, hogy 29-38. Átvezetjük ide szépen. Hozzáadtuk. És akkor azt mondja 100,62. Itt meg 100,6-ba kerül, úgyhogy még $6 kellene. De erre nincs, hát spórolunk még legközelebbre. Most 270-en vagyunk. Hát bízunk a legjobbakban. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel, és lájkoljátok. Sziasztok!